A második legdurvább szint az energia, és a legértékesebb, legfinomabb szint a tudat, a tudatos figyelem. Ezért a kulcs, a legértékesebb mindig a figyelmed. És megint bokakörzés. És a következő lazítás megint előkészíti az üléseket. A jobb láb a jobb oldal mellett, és megint mozgásterápiás módszer, lassú mozgás a medencével előre és hátra, közben intuitív derékmasszázs, kilégzésekkel lazítsd magad, két kéz támaszkodik, lenn homorítunk, medencével légzés. Érezd lenn a keresztcsontod, derekad, és ott homorítunk a legnagyobbat. Ugyanaz bal oldalon, megint a medence a kulcs, megy előre-hátra, és amikor előre megy, akkor belehomorítunk. Masszázs. Mély légzés, lélegezz ki mindent, aminek el kéne lazulni. Két kéz támaszkodik. Lenn a medence hangvét. A bal térd előre megy a földön, a jobb hátra. Támaszkodhatsz a földön, ha úgy stabilabb vagy a térdeden. Kinyílás a világra, ha van ablak, amin kiláthatsz, akkor a tájra. Mély légzés, érezzük az izmokat, hogy nyúlnak. Érezd a keresztcsontod és alsó derekad. A lábat nyújtjuk, a csípő érzés szerint jobbra nyújtózkodhat. Légzéssel lazítjuk. Lábcsere. Kinyílás, és közben érezzük a testet, és kilélegzünk minden feszültséget, főleg a derék keresztcsont környékben. Egy szabad tájakon is az egyik kedvenc gyakorlaton, nagyon jól ki lehet nyílni a világra benne. A lábat nyújtva, balra nyújtózkodik a csípő. Térdelővés.
kéz tartja részben a súlyunkat, ezért a hasat még jobban el tudjuk lazítani. Orron át lélegzünk, és a has löki ki a levegőt sok gyors lökéssel. Ez olyankorra is ajánlott, amikor jól esne olyan nagy levegőt venni, amekkora tüdőd nincs is, és ilyenkor egy ilyen gyors sorozattal teljesen fel tudsz töltődni, és pont ez a lényeg, hogy addig csináld, amíg érzed, hogy feltöltöttél, mintha egy hatalmasat ásítottál, sovajtottál volna, és utána átváltunk néhány nagyon mély lassú légzésbe. És ezt bármikor használhatod, bármelyik gyakorlat alatt, amikor ellazítani valót van a továbbiakban. Kéz tartja részben a súlyunkat, és egy gyors folytató sorozat. Ülés. A török ülés a legismertebb és leghasználhatatlanabb meditációs ülés, és ebből úgy lehet meditációs ülést csinálni, hogy kiszabadítod a lábaidat egymás alól. Egymás előtt vannak a lábak, a közelebbi bejön a combtőhöz, térfajlaton belül a lábujjak, egymás előtt a lábak, és az elején még lazítunk is, oly módon, hogy egyenes háttal dőlünk előre. Mert hogyha görbülnél előre, akkor valójában hátra megy a medencéd, az emeli a térdet, és nem is hasonlít meditációs üléshez. Tehát amikor egyenes háttal dőlsz, akkor az a medencédet is viszi előre, a medencéd meg le a térdedet, és ez a meditációs ülések alapja. Minden kilégzésre lassan előre dőlünk, lehet felváltva a térded felé, egyenes háttal még akár homoríthatsz is, hogy tényleg a medencéden dolgozzál. És kilégzésre akkor lazulsz. Lábcsere. Ugyanezt folytatjuk, egyenes hát viszi előre a medencét, és egymás segíti azt, hogy a medence előre megy, a térd meg le. Kilégzés lazít közben. Ezzel nagyon rövid időn belül igazi meditációs ülésekben ülhetsz, aminek az a kritérium, hogy térd a földön, medence egyenes. És vagy ebben, vagy ha van más meditációs ülésed, abban prána légzés. Az ülésekben alakíts ki szokást abból, hogy előredőlésből egyenesedsz ki, akkor egy pillanatra jó helyen van a medencéd elől, és úgy egyenesedj ki, hogy ne hagyd hátraesni a medencédet. Teljes légzés, mélyen be, mélyen ki, és miután lazán belélegeztél, a benntartások alatt mindig feszítsd meg a medence aljának az izmait, és nyomd fel az energiát. Benntartás alatt. Gyors sorozat, sok feszítés, lazítás, a medence alja fölötti kártizom, folyamatosan mondja az energiát, és ettől a gyors ritmustól teljesen független lassul az a légzés. Egész napra magasabb szintre tud vinni az energiában. És nincs
már mindent csak lazítunk, és ezt nagyon fontos megérteni a jogáról, hogy a jóga gyakorlatok hatásainak nincs vége a gyakorlattal, igazából még a nappal sem lesz vége. Az egész napodat áthatja ugyanaz a nyitott energiaáramlás. Érezheted, hogy minden be- és kilégzéseddel végáramlik a testeden, ez a magasabb szintű energia, amit elindítottál. És ez veled marad. Ha úgy érzed, valamennyit megcsinálhatsz a Yoga Mudra sorozatban. Vagy bármikor benne maradhatsz az ülésben. És nyújtott lábbal lazítunk szépen. Fordítva tesszük a lábainkat az ülésben, mint az előbb, bármelyik ülésben is rögz, és a szimmetrikus hatások érdekében a másik oldalra is végigcsináljuk a sorozatot. Lassú szakasz, megint laza be- és kilégzés között, amíg bent tartod a levegőt, tartsd megfeszítve a medencéd alján izmait. Lassú marad a légzés, és elkezdjük a gyors pumpáló sorozatot. A gátizommal, meg minden izommal meredsz ellen. Mivel a medencéd alján is jó helyen van az óriási ősenergiában, lehet, hogy a felső csakrákban, például az agyadban még jobb helyen az, és a légzés is segíti meg ezt. Prána mudra, lazítás, kinyílás. Érezheted, hogy a légzéssel tovább áramlik az energiát. Fakultatív Yoga Mudra sorozat. Testi ellazulás mindig előkészíti a lelki megadást is, ami az út legmélyebb. Megint nyújtott lábbal lazítunk. És előrehajlások következnek, először megfogjuk a
légzéseket használj lazításra, figyelj oda, ahol nyúlnak az izmok, comb, láb, hátsó izmok. Mindig felnyújtózva, akár homorítva lélegzünk be. Bal lábra hajlunk, és néhány légzésig ott maradunk. Használjuk a kilégzést. Fenn. És jobbra. Összetesszük a lábainkat némi távolságra előttünk, ez a homlokkötőnk, ez alatt itt van belépő. És közelíthetsz a lábat föl. Kivégzések lazítanak. Nyújtott lábbal folytatjuk. Fenn. Fönnben. És lejön a kéz. Összetesszük a talpat. Megint lassú mozgástudatosító gyakorlat. Kilégzésre mindig hinta, egyre közelebb húzzuk a sarkunkat, és a földön fejezi be mindig a térdet mozgás. Kilégzés lazít mindig közben. Amikor közel húztad, akkor kiegyenesedhetsz, és mély légzés. Jobb sarok eljön a medencéhez. Kilégzés után megfeszítve tartjuk az első csakra környéket, vagyis fenétizmokat, záróizmot, és tartjuk. Belégzés. Kilégzés, és zárjuk az első csakrát. Ülés, légzés, lazítás, és jön fel a föld energiája sokkal teljesebben, mert a feszítés után sokkal jobban el tudod lazítani az első csakra környéken. Lábcsere. Kilégzés után újra feszítjük, zárjuk az első csakrát, a gyökércsakrát. Ülés, lazítás, mély légzéssel engedjük fel a földenergiákat. Ez a Múlá Bandha, gyökércsakra belső gyakorlata, az alapja minden
vörös színben vizualizálhatod az egész első csakra környezetet egységben a Földdel, és a Föld ellen mantráját mondjuk olyan mély hangon, hogy pontot ezek az első csakrában együtt a Földdel. Lám, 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 lám. Lazítjuk, érezzük, vörös szín, Földellemmel egységben. Felállunk. Ennek a Qigong gyakorlatát csináljuk, mert jóval hatásosabb. Két kéz egymás fölött tenyérrel felfelé, a jobb kéz felül, tért kicsit lazán behajlítva, és a medence aljának minden izmával, főleg a gátizommal, ami hosszában előre-hátra irányban helyezkedik el a medencéd alján, és minden energiád alapja. Minden benntartás alatt laza belégzés, és amikor benntartod a levegőt, mindjárt az elején erőteljes feszítéssel felnyomjuk az energiát, minden más laza a testben, hogy feljusson, és kilégzéssel lazítunk, olyankor vissza is engedheted lejjebb a medencédet. Dolgozik minden izom a medence alján, ez indítja el az energiák emelkedését végig a csakrákon. Belégzés és emel. Sok energia fel. Még négyszer, belégzés. Felnyomjuk. Lelezünk. Belégzés és felnyomjuk. Belégzés, felnyomjuk az energiát. Lazítás. És utoljára még teljesebben belégzés után felnyomjuk. A kéz elsimítja az energiák útját légzéssel fel le szájmagasságig. Térdelülés. Narancssárga színt vizualizálhatsz a második csakra területeden, ami a gáttól a medence aljától egész a tantienig, a köldök alatti területig terjed. És a vízelem mantrája rezeg ide is figyelünk, a Ván mantra. És érezzük tovább még mélyebben az egész második csakra. Egységben a vízelemmel.